Mikor már azt érzed, hogy semmi sem a régi, már a bőrödön is érzed, hogy jönnek a hidegebb napok. Minden újra csak a munkáról, az iskoláról és az elvárásokról szól. Mi segítünk neked. Szeptember 12. Szombat. Joyce Café. Joyce Café. A környék legkedveltebb szórakozóhelyének a 9. születésnapi bulia az igazán igényeseknek. A Namíbia bár sötét zúgjában egész éjjel Koronita Kommandó Electro Groove-val, Steve Judge-al, Von Chris-szel és Fabian Martinnal. A Live Terrace mediterrán hangulatában élő zenei csemege Éder Gabetól és Zsófitól. Egész éjjel ingyen pezsgő, hidegtálak, go-go dance show és erotikus italfelszolgálás a hölgyeknek. Minden asztalfoglaláshoz ajándéküveg vodka és pezsgő jár. 21 órától ingyenes partibuszjárat indul a Nagykanizsai Télzala áruház taxiplacáról. Ne hagyd ki! Jövő héten biztos nem lesz ilyen. Szeptember 12. Szombat. Joyce Café. 9. birthday party. Mulatási!